Jó estét kívánok, köszöntöm az esti mérleg nézőit. Újabb fontos mérföldkőhöz érkezett a bazilika felújítása, de hogy pontosan hol tartanak a munkálatok, az a következő percekben kiderül, tartsanak velünk. A ma is látható templom a 17. században épült, de elődjei az egész elmúlt évezredet felölelik. Hogy a szakemberek pontos képet kapjanak az elmúlt években, komoly régészeti és restaurátori munka folyt a Székesegyházban és annak környékén. Az induláskor nagy gondban voltunk, hiszen az engedélyeknek a beszerzése, az előkészítő munka, a pályázatoknak a lefolytatása elég jelentősen megnehezítette az indulást. A 2018-ban már szerettük volna elkezdeni a belső felújítási munkákat, ennek ellenére az állványozási munkák csak 2019. januárjában tudtak elkezdődni, és ezt követően pedig a restaurálási munkák. De örömmel mondhatom, hogy a mai napra eljutottunk oda, hogy a restaurátor kollégáknak és a építőipari kollégáknak köszönhetően az elmaradást, illetve ezt a nehézkes kezdést leküzdöttük. Jelenleg az ütemterv szerint tudunk a továbbiakban haladni tovább, és az esztétikai helyreállítások, illetve a hátralévő munkák az ütemterv szerint várhatóan 2020 tavaszára el fognak készülni. A Szent István Székesegyház jelenleg inkább tűnik építési területnek, mint templomnak. A felújítási munkálatok már több éve zajlanak. Az épület kívülről teljesen megújult, jelenleg a falak között zajlik a munka. 2016-ban indult a belső restaurálási munkáknak a kutatása. Ekkor részben beállványozva a bazilikának a területét, a festőrestaurátorok, falrestaurátorok, művárványos kollégák kutatásokat végeztek. Ennek egy nagyon vaskos kutatási terv lett az eredménye, ami megalapozta a jelenlegi munkánkat. Ezt követően 2018-ban indultak a tényleges feladatok. 2018-ban történt meg a bazilikában a régészeti feltárás az első boltozati szakaszban. Ehhez már el kellett bontanunk a padokat, illetve a padlóburkolat felbontását követően majd 5 méteres mélységig mind a két pad csoport alatt megvizsgálták a régészek az altalajt. Nagyon sok eredménnyel és nagyon sok tárgyat találtak. Ezt követően a régészeti munkák ősszel fejeződtek be, és januárban, 2019. januárban indult el a bazilikának a beállványozása. Több lépcsőben, első lépcsőben az első boltozati szakasz, majd ezt követően a szentélynek a beállványozása, és a harmadik szakasz volt a második boltozati mezőnek a beállványozása. Ezek voltak alapvetően az alapfeltételek ahhoz, hogy a restaurátorok neki tudjanak kezdeni dolgozni. Több szintes árványzaton dolgoznak a restaurátorok. Egy időben szépülnek a képek, a fafaragványok és a márvány felületek. A festők a feltárás folyamatát tudhatják maguk mögött. Ezen idő alatt sok érdekességgel találkoztak. Ez egy nagyon-nagyon izgalmas folyamat volt, hiszen most az a munkaszakasz, ami most lezárult, a feltárás folyamata, ez azt jelentette, hogy a teljes boltozati szakaszon az átfestésektől, amiket nagyon sokan szerettek, és így szokták meg a falképeket, de valójában amit láttunk, az az összkép, az egy 1960-as helyreállítás eredményeként jött létre, és erre aztán az elmúlt 60 évben rárakódott nagyon sok szennyeződés, por, és ez alól bontottuk most mi ki a falképeket. 1960-ban egészen más szemlélettel dolgozott a helyreállítást végző Bicskei Kál János, tehát ő nem pici ecsetet használt, hanem átfestette tulajdonképpen a falképet, így aztán új arcok, alakok, mozdulatok kerültek elő az átfestés alól, és így tulajdonképpen a barokk réteget tudtuk kibontani, ami vegyes állapotú, vannak nagyon-nagyon szép éprészletek, és hát természetesen az elmúlt 250 év megtette a hatását, tehát vannak hiányos részletek, vannak roncsoltak, hiszen voltak itt az épület történetében beázások is, amik roncsolták a falkép állapotát. Itt a templom térben a falképeken megtörtént, ugye, ahogy beszéltünk róla, a teljes feltárás, felületi konzerválás, injektálás,
mély rétegű konzerválás, és jelen pillanatban az első boltozati szakaszon a vakolatcseréket végezzük, a régi nem megfelelő összetételű, nem megfelelő faktúrájú vakolatokat óvatosan eltávolítjuk, ezeket újjal helyettesítjük. És hogy ez miként néz ki? Plasztikai kiegészítés látható, ami mész és homok keverékéből készült habarccsal történik. A lényeg az, hogy minél jobban beilleszkedjen a kiegészítés az eredeti faktúrába. Ezért aztán különböző szemcse összetételű homokot használunk. Be kell kalkuláljuk azt is, hogy amikor rákerül a mészfestés, akkor igazán akkor üljön be az eredeti felületbe, színbe és faktúrába. A szakemberek külső helyszíneken is dolgoznak, ugyanis az óriási méretű képeket elszállították a bazilikából. Az oltárképeken dolgozunk, a főoltárkép tisztítása, vegyszeres, oldószeres tisztítása elkészült. A Szent Imre, azért nézek arra, mert ott volt és ott lesz majd a Szent Imre herceg mellékoltárkép, aminek az esztétikai helyreállítása, azaz a teljes restaurálása ezen a héten befejeződik. A Jézus bemutatása mellékoltárkép restaurálása már néhány hónappal ezelőtt szintén befejeződött. Tehát folyamatosan dolgozunk az oltárképeken is, azoknak is ragyogó, gyönyörű szép lesz a színvilág, világosabb lesz sokkal. Ezt egyébként már lehetett érzékelni akkor is, amikor a kutatás megtörtént, és volt egy év, amíg úgy láthattuk a templomba belépők, úgy láthatták az oltárképeket, hogy ezek a bizonyos kutatóablakok ott voltak, és ott azért már lehetett érzékelni, hogy milyen jelentős lesz a különbség. Második restaurátorcsoport a fa tárgyakkal foglalkozik. Fatárgyak közül szinte mindegyik elszállításra került a bazilika területéről. Gyóntatófülkék, illetve néhány ajtó maradt itt a területen, amiknek majd a helyszínen történik meg a restaurálása, de a külső műhelyekben lévő szobrok, illetve fatárgyaknak a restaurálása is nagyon szépen halad előre. Például az egyik pilaszter főaranyozásának nagy része már kész is van. Összesen 32 pilaszter fejezet található a bazilikában. Ezek között tagolt és tagolatlan is van, mint a már elkészült darab. Az év elején készültek el a pilaszterfőknek a végleges tisztítása, és itt kellett eldöntsünk azt, hogy melyek azok a felületek, amelyekhez kell igazítsuk nekünk az aranyozás megjelenését, a végső megjelenését. Ugye ez nagyon, nagyon komplex dolog, mert az újra aranyozott stukkó felületeket összhangba kell hozni a 150-200 éves, még megmaradt kopott, de megmaradt aranyozással. Maga a tisztítás az egy oldószeres mechanikus eljárás, és utána pedig az aranyozás kiegészítése pedig teljesen a hagyományos, majdhogy nem 4000 évre visszatekintő technikának megfelelő módon történik. Tehát ezt mindent kézzel, ecsettel, kézi munkával csinálunk. És az újdonsült aranyozást pedig be kell ültetni úgymond a meglévő kopott felületekhez. Ez szintén egy mechanikus eljárás, amivel a túlzottan fényes felületet megpróbáljuk az idő által kopottá tenni. A harmadik restaurátorcsoport a műmárvány felületekkel, a stukkokkal, illetve a kőtárgyakkal és a fémtárgyakkal foglalkozik. Ők eddig a szentély területén dolgoztak jellemzően. A szentély területén a műmárvány felületeknek a tisztítása, plasztikai kiegészítések készültek el, illetve jelenleg az aranyozási munkák készülnek, és készítik elő a felületet a végső munkafázisokra. Az aranyozás is érdekes folyamat. A szakemberek aranylapocskákat és kétvégű mókuszőrecsetet használnak hozzá. Egyesével illesztik helyükre a darabokat. A nyers rakás után ugye ezek még kapnak egy ilyen besimítást, és ugyanúgy, ahogy maga a technológia, egy ilyen ahátköves polírozás fogja majd leszárni, amitől lesz egy ilyen nagyon-nagyon magas fény ennek az aranynak.
És utána van még egy pici dolgunk vele, hogy a két felületet összehozzuk, hogy próbáljuk ezt a kontrasztot majd egy picit összedolgozni, hogy a nagyon fényes és a picit öreg felületeknek a találkozásait, ezt majd szépen összedolgozzuk koptatással, egy pici antikolással, vagy pedig az, hogy egy icipicit majd itt szépen kis mértékben még tovább rakjuk. Hogy igazából ez történik, ugyanúgy 23 karátos aranyjal dolgozunk, és ugyanazokkal a technológiákkal, amikkel annak idején is maga az eredeti felület elkészült. A műmárvány felületekkel is többen dolgoznak. Volt egy letörés még végről, ahhoz csináltam most gipszből, fejből, meg pigmentekből egy ilyen műmárvány kiegészítés. Csak hát még ez nem néz ki, mintha márvány lenne, ezt még csiszolni kell, letterjük, stb. Úgyhogy még kell neki egy jó egy-két napos munka, hogy jól nézzen ki. A munkálatokat Spányi Antal is rendszeresen megtekintette. A megyés püspök örömét fejezte ki a folyamatos haladás kapcsán. Nagy öröm számomra, amikor van lehetőségem eljönni és meglátogatni ezt a nagyon nagy és jelentős munkát, hogy látom ennek az előrehaladását. Valóban az ember, amikor belép ebbe a templom térbe, állvány rengeteggel találkozik, sürgőforgó emberekkel, akik végzik a maguk nagyon aprólékos szakmunkáját, restaurátori munkáját, de néhány helyen már látjuk azt, hogy mit tudnak felszínre hozni, hogy milyen lehetett ez a templom, amikor ez elkészült, amikor átadták a híveknek, és én úgy gondolom, hogy sikerül ezt abban a formában most, vagy legalábbis megközelítőleg a legjobb, lehetőség szerint a legjobban megközelítőleg abba a formába visszaállítani. Egy új benyomást kapunk majd, a koszok, a évszázados por, a gyertyák korma mind-mind eltűnik, és előjön alóluk az a ragyogó szép tiszta szín, az az élénk szín, amely valamikor ezt a templomot jellemezte. Én úgy gondolom, hogy olyan benyomása lesz majd a híveknek, amikor 2022 tavaszán ide bejöhetnek, hogy egy új templomot kaptak, és mint hogyha megnyílna fölöttünk majd a mennyország. Ezek a színek, ez a tisztaság, világosság, az én számomra legalábbis most, ahogy látom ennek a bontakozását fázisról fázisra, ezt mutatják, és én bennem ezt az érzést keltették. De addig még sok munka vár a szakemberekre. Festorrestaurátoroknak az esztétikai helyreállítások kezdődnek meg a vakolattömítések, illetve pótlásokat követően. A műmárványos kollégák a bazilikának a többi területét is munkába fogják venni, ahol elég nagy felületek vannak még hátra, amit el kell végezniük. És hát a legnehezebb dolog az lesz, amikor várhatóan 2021 nyár közepétől elkezdjük bontani az állványokat. Az első esztétikai helyreállítási ütemeknek ezt az időpontot tűztük ki célul, hogy el kell készülnie, és ezt követően az a rengeteg fa tárgy, amit elszállítottunk, annak a visszaszállítása, a visszaépítése, ezt követően még a restaurátori munkáknak a kiegészítése, befejezése, a padlónak a kőlapburkolat felújítása, és hát még rengeteg apró munka lesz hátra, amit a hátralévő 3 évben még 2022 tavaszig el kell készítenünk. A Szent István Székesegyháza későbbiekben folyamatos karbantartást igényel. Persze, ezt elég lesz körülbelül 70 évente elvégezni. Azt gondolom, itt a restaurálás történetet és a templom történetét megismerve körülbelül 60-70 évente, tehát egy ember öltő, amit egy ilyen helyreállítás kibír, és aztán utána azért ismételten szükségessé válik az újabb restaurálás. Nem lesz újszerű, hiszen itt azért mindannyian, minden szakág arra törekszik, és ez egy elvárás, hogy maximálisan tiszteletben tartsuk az eredetit. Tehát egy olyan állapotot hozunk létre, ami egy rendezett, esztétikus egység, de ugyanakkor magán hordozza az elmúlt 250 év nyomait is. Kedves nézőinkén köszönöm megtisztelő figyelmüket, további szép estét kívánok, viszontlátásra!